Pontosabban hol van? Ebben a videóban folytatódom a Supermarket Together. Ugye ez legutóbb ott hagytuk abba, hogy feltöltöttem az összes termékkel a polcokat, viszont az új termékekre a a Soda Drinks 1-ben nem jutott már pénz, szóval gyorsan el kell indítani a napot és dolgozni, mert nem lesz pénzem megvenni a többi terméket. Közben itt, ahogy nézem, rosszat mondtam, nem a Soda Drinksből kell majd vennem, hanem a Dairy Productsnak a második ilyen fejezetét oldottam fel, és itt meg kell vennem majd a vajat, még egyféle sajt, még egyféle sajt, egy másféle joghurt és még egyféle sajt, igazából ilyeneket kell vennem. Mert itt ugye már volt 3 darab sajtunk, és ez még 3 pluszba, szerintem ez lesz egyedül hűtő, és a többi mind polcos lesz, vagy hát nem tudom, igazából mindent látjuk, hogyha megveszem. És megpróbálom már most így berakogatni, hogy megbírom ebben, hát még nem. Még erre kell összegyűjtenünk a vajra. Össze kell gyűjtenünk egy kis pénzt, hogy meg tudjuk majd venni. Közben lett elég pénzem, hogy megrendeljem a termékeket, meg is rendelni, és akkor beviszem őket és átárazom őket, hogy már meg tudják venni. Megnézzük, hogy ez most hűtőse vagy nem. De ez hűtős, az baj mondjuk egy kicsit. Mert ezeknek kell akkor még egy hűtő. Szerintem nem fog kiférni. De gyorsan be kéne árazni, hogy miért elviszik. Szóval ezt gyorsan megcsinálom. 4,19. Jó, ez gyorsan. Közben itt már mindjárt vége itt a napnak, de egész szépen feltöltöttem amúgy minden polcot, meg itt vannak az új termékek, és azokat is már becsoportosítottam, mert még itt rendszerezni kell itt a dolgokat, mert ez is majd minden lefejezett, megtöltöttem újra. Csak hát, hogyha később nagyon sok termék lesz, tudnak állni semmi, szóval. És rossz helyre is pakoltam, szóval. Ezért is kell majd később rendszerezni. Most így egyelőre még ez így jó. Teljesen kitörlöm ezt a alsó polcot. Így. Ó, most mindjárt vége a napnak, ezt megvárom, és akkor berendelek még itt a cuccokkal, és akkor így feladom itt a táblánál. Soda Drinks 2, meg a Soda Drinks 3, és akkor utána jöhet a második employink. Mi már elég jó lesz, mert meg várjuk a feltöltünk, és akkor passzás meg feltöltöd, de nagyon jó. Kéne még egy raktárpolc még, mert ez így nem fért ki. Szóval gyorsan rakok le azt is. Storage share, hát az. És megtanultam, hogy a bal köttel ugye rotételem. Ebetűvel megrakom. Így már sokkal jobb. Hát rendszerezni ezeket a raktárkészleteket nem nagyon fogom, de így viszonylag jó. De akkor már lehet, hogy nem inkább ilyet kellett volna rakni. Lehet, hogy majd inkább később nem ilyen felcímkézet lesz, hanem csak simán nem lesz rajta címke, és akkor majd be tudom ide dobálni a Arisztokratot, majd kiviszik úgyis. Ez így jó lesz. Most egyelőre így jó. Jó, be is zárhatunk akkor. Gyorsan meg is teszem. Nézzük mi volt a profit ma. Amúgy most már pluszba vagyunk, nem mínuszba. Rablás megint nem volt. Az jó. 838 dollár profit. Ez elég jó. Ahhoz képest. Kasszásba is hát szerintem amúgy nyithatunk a lassan. Jó, akkor gyorsan feloldom, megnézem mennyibe kerül. Soda drinkek. Igen, itt vannak az újak, nézzük. Elég drágák amúgy. 687 dollár, jó, szerintem a másikat fel se oldom, ez így már is elég drága volt. Főleg, hogy hűtő már nincs is, tehát nem tudom, hogy ennek mi kell, ennek hűtő kell, az baj. Hűtő az nincs. Ennek is hűtő. Neki mind hűtő fog kelleni, fogadjunk. Na most nincs. Kell egy ilyen innis hűtőt kéne csinálni, innivalósat. Már most így az elején.
És hűtős. És nem lehet szerintem polcosat. Ez is hűtős. Hát ugye a doboz jobb felső sarkával lehet látni, hogy van egy ilyen hőmérsékletmérő, az meg azt jelenti, hogy hűtős. Többin van ilyen, nem tudom, hogy az ilyen polcosokon mi van. Ezen például, ezen is hűtős van, de ezen ezt még nem tudom, mindjárt megnézem azt is. Ez hűtős, ez is hűtős, igen. Hát akkor itt nincsen meg fel, amit fel tudok rakni, kinyitunk. És utána meg rendszerezem ezeket az inniket, szóval ebben lesz egy innis, és akkor csak még egyet. Nagyon sok innink van már. De a sajtokat is átrakom majd ide. Joghurtok, hát igazából joghurtok alá mehet majd. Nem tudom, majd megmondom mik vannak még. Most így szerintem tökéletes. Szódából nincs elég sok, ahhoz meg sem gyorsan. Nincs. Akkor kell venni azt is. Igen. Itt is, mert gyorsan föltölteni. És kifért jó. Jöjjön. És akkor most megint várok, hogy legyen egy kis pénz. Ó, hogy itt fizetni kell számlát is, hát ez mondjuk elektrikára $3. Jó, befizetem. Ezt a 100 úristen. Jó. Ezt még nem fogom. Befizessem. Befizetem gyorsan. És akkor mindjárt meg is van a hűtés, lehet rendszerezni most. Mondjuk legalább az italokat. Ezek meg legyenek. Gyorsan meg is csinálom. Így, és ilyen egy ez nincs. Mondjuk, hogyha elfogynak a cukor, akkor gyorsan kirakom, akkor, és akkor így. Oké. És ide felrakom. Így jó lesz. Hát vagy rendes italokat rakom ki. És akkor berakom ide, és akkor oda tudjára ügyesen szedem. És akkor mondjuk a vajat leszedem. És akkor mondjuk idéglenesen rápakom. Gyorsan kiszedem onnan. Így, és akkor azt csinálom, hogy te innen elmész. Most. Így. Ezt meg ide rakom. Jó legyen oda rakva. Így. Tökéletes, és akkor ide rakom az üres hűtőt. Így. És akkor majd oda rakom ezt is. Mondjuk bebírom, akkor jó lenne. Így. Tökéletes. Megvan, és akkor most kéne hoznom a többit. De kezdjük. Egy kis feltöltésről. Na hát egy kicsit feltöltöttem itt a polcokat, és most beraktam itt az új terméket, hát egy darab kimaradt, szóval annak kell még egy hűtő, hát meg közben még ugye itt lesz a másik holnap, szóval ez a $200 csak ki fog jönni, hogyha $1300 csak ki fog jönni. Hát még itt egy kicsit lefosztották a polcokat, ahhoz fel kell töltenem, hát itt meg konkrétan mindent, szóval most van mit csinálnom megint. Úgyis mindjárt megint zárunk egy 2 perc múlva. Na, vége a napnak, végre bezárhatok. Hát nem sokat tudtam feltölteni, mert konkrétan hát ez is nullos, az egész raktár. Szóval most bezárok, és azzal kezdek, hogy eladom a raktárt. És hát nem a raktárt adom el, hanem a polcokat. Mert át akarom lakni ő címke nélkülre, hogy hogyha behordják az embereim, akkor bárhova be tudják rakni. És hát igen, igazából gyorsan is adom. Ja, elvetű. Mindig elfelejtem, hogy elvetű. Jó. Oké, és hát megnyitom a boltomat az 5. napon is. Ennyi pénzem volt, hogy
árut feltöltsek a polcokra meg a hűtőkbe, hát nem volt túl sok. $2000 nem lett elég, hogy kólát vegyek. Ilyet se tudtam venni, az orange szódát, tropical szódát se tudtam venni, pineapple szódát se. Ilyet se tudtam venni, ilyen dikes szódapekket, meg szódapekket sem, hát kólapekre jutott. Sóból nem vettem, a többiből vettem szerintem. Megnézem még, hogy még mit nem vettem még. Hát nagyjából mindent vettem amúgy. Hát hűtőt még nem. Még egy hűtő kell majd még annak egy darab mininek, meg most fogok majd feloldani a Soda Drinks 3-ot, és akkor vele együtt egy itt dolgozó embert. Meg szerintem majd még azért is el fogom most már oldani ezt a konzerves dobozokat. Vagy kajás konzervkaját. Ezt a cat food, dog food, ilyeneket fog feloldani ebben. És várom a pénzt, hogy kigyűjjön megint egy hűtőre, hogy megint be tudjam ugye osztani a helyet majd a inniknek, mert még egy csomó inni jön ide majd. Nem tudom, még csak itt a Soda Drinks 3 van. Nem tudom, hogy lesz-e több. Nem nagyon látok amúgy. Basic Productsból látok egy 5-eset, egy 6-eset, egy 7-eset még. Többet abból se látok. És így keresgélem. Igénia. Szerintem nem lesz egy Soda Drinks, mert akkor úgy, hogyha ezt így berakom ugye az összes polcra, feloldok majd 7 darab új innivalót hűtőbe. Hát meg itt még lehetne fejleszteni majd a boltot, hát még elég drága. Most akkor kivárom. 5. napot is lezárom, mert végig is $1715 végeztünk, szóval fel tudok oldani. Ó, mínuszba voltunk. Ez baj. De nem raboltak megint, pedig most nem is figyeltem arra, hogy rabolnak-e, vagy mégsem. De nem raboltak, szóval elég jó. Szóval most azt fogom csinálni, hogy feltöltöm az összes polcot, ami nincsen még. Ugye megfogom a employee-t, beváltom restockerre, mindig lesz a legjobb. És akkor feltölti mindegyiket a polcon, és én addig hát felrendezem a polcokat, a hűtőtnél, gyorsan. Placement mód. Megfogom, ezt arrébb rakom, ezt is. És ezt nem is rakom arrébb, ez jobb így. Igen, tökéletes. De kell még egy hűtő. Gyorsan lerakom. És akkor ebbe jöhet a kávé. Szerintem. Cold brew café, ez az. Gyorsan kipakolom. Nagyon jó. Be is árazom gyorsan. Ez még kinyitok. Gyorsan be legyen árazva. Jó, be van árazva. És már csak oda kell raknom, hogy ezt a másik hűtőt, amit az előbb elvettem, akkor most visszarakom oda. Így. És akkor igazából most csak annyit kell csinálni, hogy kifejlesztem a Soda Drinks 3-t, és akkor jöhet a második employee-nk, amit egyből be is rakok. Nézzük, hogy milyenek vannak. Empty position. Hire. Na felveszünk még egyet. Ő miben jó? Kasszában annyira nem. Nekem most restockerre lenne szükségem, ez tökéletes. Tehát fel is vettelek, nagyon jó. És akkor assignment. Téged beleraktunk restockerbe, viszont mehetnék cashierbe, tényleg restocker. Viszont most igazából így jó, tökéletes. Akkor most mindkettő restocker. Itt meg gyorsan be kéne ezt fizetni. $100. Jó van. Most felánlakoltam ugye ezt, ami a Soda Drinks 3 volt, és ebben ezeket meg kell venni. Gyorsan. Megvan. És pont amúgy kifért a pénzembe, mert még fogok venni még valamit, mert hát hűtőre már nem fér, szóval nem lesz elég akkor viszont.
Nem baj. Még energiaitalokat is adunk. Ó, az. Megvan. És akkor ezt így gyorsan beáradom. És felrakom mindegyiket gyors. Na, most itt kihagytam egy helyet, még egy hűtőnk, mert az energiaitalok nem fértek ki mindannyian, még 3 darab azt hiszem maradt. Még itt van ez a 3. Ezeket majd behordom utána, amikor meg lesz elég pénzre, gyorsan ki is nyitok, hogy menjen. És igazából a polcokat nem nagyon töltögetem, szerintem be is rendelek igazából, hogy menjen. És akkor majd már van egy ugye restocker, azt meg majd újra töltögeti. Berendelek mondjuk ilyenekből. Ilyen. Nem túl sokat tudok, mondjuk. Szóval veszek mondjuk tejet is. Ezekből is. És körülbelül mindjárt is fogy. Ebből igen, ebből még kellett. Jó. Ennyi. Pont kitért. Akkor ezeket behordom. Nagyjából jó. Akkor ő megviszi. Ha berakom, azt akkor ő megőszi. Most ezt is megcsinálom. Na, ez rossz. Energiaitől kint maradnak. Ez viszont ezt bejön velünk. Oda fel is rakom, ezt majd kiviszi úgyis. Még van itt egy valami. Ez. Óra. De most ki is viszem szerintem. Ez ide feltenjen. Jó, ez is megvan. Lehet úgy volt több ki. Itt még ő nem vitt ki, azt kiviszem. Itt a tejet. Egész jó most a tej. Már is van 100 darab, 600 tej megvan az is. Szalsokat már szerintem kivitte. Tésztából már 2-es kivittem. Hát még mivel lehet még. Jó. Ebből ez a mízli, vagy micsoda ez még lehet. De hát is ennyi. Üres sem fogom. Igazából most akkor megint várok. És megint van 2 pontom, majd legközelebb ezt fogom feloldani, hogy ez, a konzervek és a második konzerv. Utána meg még egy dolgozót ide. De most akkor várom, hogy meglegyen $600. Na befért az összes energiaital, most már itt van még egy hűtő, még 2 darab üres polc, amit majd fel lehet rakni. Az árut azért, amit be kéne még rendelni utána, de ide meg majd jönnek a konzervek, még egyet szerintem meg bővítek. Mert ez így nem lesz elég. Főleg, hogy most már így meg lett a 3 pont, szóval most már meg lesz a harmadik rendelem is. Majd most néztem, hogy ez a csillag, ez itt 6 mi az? Még 6 munkát majd hozzá fog adni. Csak kell majd hozzá majd a kicsi elektronikák 2. Ez fog kelleni hozzá, meg a alkoholok. A 3-as. Ez már nagyon jó upgrade lesz, viszont itt még ezeket megszerzni, meg ezt a 2-t, utána megyek lefelé. Ezt is megszerzem, és például még a Basic Products 2. Egy kenyér, ugye. Csomó minden jön, majd még itt lesz még a halak, meg a befagyasztott kaják. Jó lesz. Még gyümölcsök. 5 féle. Hát 5 féle ilyen. Még lesz ilyen, hogy hát ilyen medic kit, nem tudom, higiénia. Elég jó tudszak vannak itt. És megint várok egy kicsit. Csak berendelek most. Nézzük, miből van kevés, mondjuk, hát. Most a vízből kicsit lefagyott, azt rendelek. De azon kívül minden jó. Ebből kevés van. A többi jó. Egész jól állok. Raktárügyileg. Hát most ebből van rossz, vagy kevés. Abból is, úgy a többi nagyjából jó. $200. Nem is vétes most ez. Gyorsan berakom ezt, akkor a árukázat beviszi őket. Hát a zárásig igazából.
Még lehet annyi pénzük, hogy feloldjuk azt a legalább egy darab konzerves. Hát olyan ágazatot. És akkor most már oda tudom majd rakni. Hát ahhoz kéne még egy fejlesztés, egy területbővítés. Még drága, $250. Ez még itt elég drága. Hát még lehet, hogyha most megveszem, akkor még jó. Meg még itt ezeket is kéne. Ezen kifizetem ezeket. És akkor később nem kell. De itt minden jó most így. És akkor megint várok. Ahhoz képest, mert az előző nap mit mentünk, hogy ez a $30, hogy mennyivel végeztem a előző napomat, ahhoz képest most feltöltöttem, nagyjából mindenből van elég sok. És most azért $736 így véget ért ez a nap igazából. Hát nem tudom, hogy már fejlesztem a boltomat, hogy egy space vegyek-e már, vagy még ne. Mert kéne a konzervek miatt, meg az egy ember miatt, meg most már az is baj, hogy most már csak azért is lopnak, hogyha nincsen elég hely a kasszában. Hát már szokott én 10 ember itt állni a kasszánál, és ki szoktak így menni az ajtón. Szóval most már kéne második kassa, és hát az $1000 is nincs elég pénzem arra. Szóval nem tudom, hogy feloldjam-e ezeket, vagy még ne. Szóval egyet megpróbálhatok. Szerintem fel is oldom. Meg akkor már ez is. Egynek. Így szerintem egy elég. És szerintem ez is mehet, igen. És akkor 3 dolgot egyszerre feloldottam, és akkor most már vehetem a konzerveket. Nézzük, hogy mennyibe kerül. Hát... kutyakaja is van, nem csak konzervek. Hát igen, és minden nem is tudok megvenni. A Red Beans mondjuk nem veszem meg. Akkor reggel egyben megbírom majd venni. És akkor most beárazom őket. Majd felrakom őket a polcra. Egész jót megy amúgy. Csak hogy nem rossz. Mindjárt látjuk, hogy a többi miatt megy. Tuna, vagy mi ez? Ez is jó. És konzervek. Nézzük a többit. Ez a macskakaja, hát az előbb is macskakaja volt, igen. És ez egy pat-pat. Jó az. És van itt még egy olyan, egy kutyakaja. Ezt is megnézem. Egy macskakaja alába is rakom. Hát itt a macskakaja megy a legnagyobb az amúgy. Eddig. Itt még van ki egy konzerv. Ez a... mi ez? Peas. Borsó, azaz borsó. Nézzük miért megy a borsó. Mivel árazni összesen. Gyorsan megcsinálom. Na, beárasztom őket. Igazából itt ez a pat macskakaja megy a legjobb, a $16, 19 cent előtt, és ez azért elég jó szerintem. Most bezárom a boltot. Nézzük, hogy mennyi profitunk volt a 6. napon. Mínusz $1806. A rablók miatt $63 elment. Hát igen, nem annyira figyeltem, de 2 darabot elkaptam, szóval 3 volt összesen. De... ezt nem látom, ezt az egyiket kimen. Egész szép a raktár készítök amúgy. Polcokon is, mint a raktárban is. Egész jó. Elindítom gyorsan a napot. És ugyanúgy várok igazából, hogy legyen valami. Most már megvettem a második kasszát is, most már nagyon kellett, nagyon sok volt az ember. Ezért most még néha én is be fogok állni kasszozni, ha látom, hogy megy a sor. Igazából vehetnék fel embert is, hát ugye még a konzerves dobozoknak, még ezeknek úgy kell a hely, ezért még nem tudok még egy embert felvenni. Hát mondjuk, hát oda talán lehet, hogy kiférne a konzerv. Lehet, hogy kirakom. Hát nem tudom. Kirakjam-e? Lehet kirakom inkább, azt akkor beállítok egy másik embert. Nem lenne rossz.
ketten passzádnának itt, miközben én pakolok, meg a stacker is. Lehet, hogy lesz. Hát... Nem lesz elég a pénzzel. Inkább felfejlesztem ezt, és akkor 20%-kal gyorsabban mozognak. Hol van egy stacker? Nem dolgozik mi? De. Hát... Nem tudom, sokkal gyorsabb lettél. Kicsivel igen. És meg is sepegizünk egy kicsit, hogy haladja gyorsabban. Hol van? Van. Mire ide? Nagyon jó. Mindegy, hagyjuk békén. Így szerintem elég jó lesz már. Most is level 13. Egész jó. 7. nap. Szerintem ennyi így elég most. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, sziasztok!